Most egy Minecraft videót fogunk játszani a testvéremmel. És remélem, hogy tetszeni fog nektek. Majd elsőnek fákat, meg ilyesmiket, ilyen könnyű dolgokat fogunk ásni, és egy ilyen OP házat akarunk majd összeállítani. Igen. Ott van a testvérem, mondja ő is. Hát ameddig betölt, addig. Nem tudom. Iratkozzatok fel rám. Meg a testvéremre. Meg a testvéremre. És itt van, ahogy látjátok. És akkor ássunk fát. Nagyon jó házat majd össze akarok építeni. Addig lemenjek bányászni. Amúgy én nem tudom, mikor lesz a következő videónk. De remélem, hogy egy jó házat majd össze tudunk építeni. Felveszem a kraftoló építőmet. Jó. Hát én úgy jó szeretném, hogy lesz egy házam. Amúgy nem tudom, hogy még lesz. Mikor lesz a következő videó. De hogy látszik, megszakadt a vonal. Visszajöttem. Csak valamiért így. Csak egy kis ideig valamiért kiépett a Minecraft. Nem tudom miért, de azóta már működik. Még nem tudom, milyen házat fogunk összeépíteni, de remélem, hogy jót fogunk. Ugyebár most kezdjük elsőnek a YouTube a videókat. Nem tudom, milyen lesz. De ha jó lesz, akkor lájkoljatok meg, iratkozzatok fel rám meg a testvéremre. Most elkezdtem a háznak az alapját, ami nekem lesz, addig a testvérem meg bányász. De úgy majd tippeljétek meg, hogy milyen következőleg milyen házat próbáljunk megépíteni. Előre elárulom, hogy nem tudok szép házat. Úgy, te kismadár. Várj, mindjárt szedek neked izet. Na, gyere ide. Hova hagyjátok, nem tudom, hogy fogom megépíteni ezt a házat. No, így gondolom, ez nagyon nem jól fog kinézni ez a ház, de mindig az a lényeg, hogy jól legyen, hogy lehessen benne rakni. Nem? Hú. Leave on our farm. Várj.
az lesz a lényeg, hogy 3 napot, vagy ilyen 4 napot túléljünk a Minecraftba. De ha nem éljük túl, akkor nem tudom. Akkor, amit tudtunk, megvan, azt mindent el kell, hogy veszítsük, és újból kell majd forgatnunk az egészet. Akkor majd elég nagy szívás lesz. Amúgy próbálok szép házat építeni, csak hát én nem tudok szép házakat építeni. Jaj, ne, jönnek az izék. Ja, kösz, vigyázz. Meghaltál? Még nagyon sokat nem látok. Jaj, jönnek a modok. Én nem tudom átmenni. Mert csak itt tudod. Nem látok semmit, ami van. Vagy elmondva. Be tudnánk betrakni operátorba? Berakod izé operátorba? Hú, addig átállítom az időt. Nem napkeltre, hanem nappal. Az időt erre állítottad, 25 000. Hát, ez se volt még. Jó, még 3 napot még túl kéne, hogy jöjjünk itt a Minecraftba. Vagy még akkor 2, mert testvérem azt mondja, hogy 3 napot. Akkor 4 napot. Ó, shitom hiána. Nem tudom. Addig ez egy ilyen 10 perces videó lesz majd, csak nem tudom, mi legyen. Szóval is jönnek a mamodok. Ja, fokatával ülöm őket, tudom, hogy őket érek el szintén. Egy Voyage 23.460 halálra égett. Jó. Majdnem lesz ide a bányába. Hú. Szerencsére az ilyen mobok már elmentek, de ha most nem tudok olyan sokat levideózni, akkor majd következő részben majd folytatjuk. Milyen pontig majd támadni a minden mob? Egy Voyage 23.460 játékost felnyersalt a tengeri zombi.
Hát jó. Akkor sziasztok srácok, lányok! Vége a videónak. Á!